Rendőrségi híreink következnek. Anyagi kár keletkezett abban a balesetben, amely január 12-én 11 óra körüli időben történt. A Nádvári úton egy férfi a kapubejáróból kívánt a forgalomba bekapcsolódni. Ennek során nem vette figyelembe a neki jobból érkező másik személygépkocsit, amellyel összeütköztek. A Rőszabolcszó rendőrkapitányság vizsgálja annak a balesetnek a körülményeit, amely január 14-én reggeli órákban történt. Hajdúszoboszlót és Hajdúszobátot összekötő útszakaszon Hajdúszobát irányából közlekedett egy kamionos. Vele szemben érkezett egy mezőgazdasági vontató, a két jármű eddig tisztátlan körülmények között összeütközött érintőlegesen. A kamionnak az ütközés következtében a kamionnak a tükre betörött, behajlott, ennek következtében betört a vezetőülés felüli szélvédőüvege, amely sérüléseket okozott a jármű vezetőjének. Őt a mentőkórházba szállították, a baleset körülményeit a munkatársaim vizsgálják. Január 17-én 12 óra 30 perc körül időben történt egy anyagi kárra járó közlekedési baleset. Hajdúszoboszló József Attila utcán közlekedett egy személygépkocsi a sofőrjével. Szilfákhalja utcai keresztülésben nem adott elsőbséget a neki balról érkező autóbusznak, amellyel összeütköztek. Járművezetés ittas állapotban vétség elkövetése miatt folytatunk eljárás itt a Hajdúszoboszlói rendőrkapitányságon. Január 19-én 23 óra 30 perc körüli időben egy 51 éves debreceni férfi közlekedett személygépkocsijával a Bánomkerti utcán. Munkatársaim megállították és ellenőrzés alá vonták a jármű vezetőjét. Az ellenőrzés során alkalmazott alkoholszonda pozitív értéket mutatott, ezért a jármű vezetőjét elállították további mintavételt céljából itt a Hajdúszoboszlói rendőrkapitányságra. Kollégáim büntetőeljárást indítottak abban az ügyben, amely január 27-én 0 óra 30 perc körüli időben történt. Hajdúszoboszló belvárosában a Gólyazukban az egyik szórakozó helyen két férfi összeszólalkozott, az összeszólalkozást verekedés követte. Erről bejelentés érkezett a 112-es segélyhívóra, bejelentés követően a helyszínre érkező munkatársaim adatgyűjtést végeztek, igazoltották a helyi, illetve nagyhegyes illetőségű férfiakat. Őket ezt követően elállították a Hajdúszoboszló rendőrkapitányságra, ahol a nyomozók gyanúsítottként hallgatták ki őket. Egy férfi tett bejelentést január 25-én 6 óra 30 perc körüli időben a rendőrség segélyhívójára. A bejelentő elmondta, hogy Nádudvart Hajdúszoboszlóval összekötő útszakaszon egy kerékpárost elütöttek. Elmondta a bejelentésében, hogy a balesetet okozó gépen vezetője megállás nélkül elhajtott a helyszínről. Munkatársaimra a helyszínre érkezve radgyűjtést és tanúkutatást végeztek, melynek során sikerült beazonosítani a balesetet okozó személygépkocsit, illetve annak sofőrjét. A 26 éves illetőségű nádudvari férfit a munkahelyéről állították elő munkatársaim. Kihallgatás során elmondta, hogy nagyon megijedt a baleset bekövetkezése miatt, ezért nem mert megállni a helyszínen, és egyből munkahelyére ment. A baleset során a kerékpáros 8 napon túlgyógyuló súlyos sérüléseket szenvedett, őt a mentőszolgált munkatársai kórházba szállították.